Sziasztok, Nekrotim vagyok, és ime jön egy kis közkívánatra, ugye, mint csináltam az ő videós sorozatot, kérdezzetek felelek című történettel. Call of Duty Ghost-ra voltatok sokan kíváncsiak, ezért hát jöjjenek egy-két pletykák netán, amiről lemaradhatok, vagy netán, régóta nem hallottatok semmit a Call of Duty Ghost-ról. Szóval, ugye már elég jó pár hónappal az E3 előtt lehetett már pletykákat hallani Call of Duty Ghost-ról, így összefoglalóan, hogy mik is történtek az elmúlt időben. Vicces volt egy kicsit az E3-on, ugye a kommentátor csaj elszólta magát, vagy hát azt mondta, hogy hát senki nem számított arra, hogy jönni fog a Call of Duty Ghost. Persze, hogy nem, azért több hónappal előtte már pletykák terjedtek arra, hogy jönni fog egy Ghost, meg különböző poszterek, stb. Na mindegy, láthatunk egy szép showt az E3-on, ugye a single player kampányt, amit már nagyon sokszor láthattok, elmagyarázhat minden szépen jól. Ugye összefoglalom, hogy most új grafikus motor, vagy nem új grafikus motor. Új is, meg nem is, azt kell, hogy mondjam. Tehát a régi 15 éves Quake Engine-re támaszkodik még mindig. Nincs ezzel semmi baj, a lényeg az, ugye mivel hogy most jön az új konzol generáció, tehát a gépeknek is, a PC-knek is van egy olyan fejlettségi szintje. Ugye a régi 256 meg a helyett most már 16 giga memóriát is használunk, úgyhogy most már több lehetőséget ad a játék is. Így aztán ugye természetesen bele feledkeztek a játékészítők a grafikából, így aztán egy-két újítás, egy-két újabb grafikát belevittek, mint például az egyik legnagyobb és legnagyobb változtatás, ami nekem igazán tetszik, mert ritkán játszom olyan játék, ugye mondjuk Battlefield Crisis, ezekben már régóta jelen van, de végre a textúrákat, a köveket, a környezetet kiemelték, mindennek alakja lesz, minden sokkal szebben fog kinézni, új fénytechnikát hoztak be, és emiatt a játék egy sokkal hangulatosabb változatot fölvenni. Ugye a másik érdekes különlegesség, hogy változó pályák, tehát folyamatosan fognak változni a pályák, rombolódik a környezet, stb. Nem újdonság, természetesen újra, megint csak azt mondom, mert több játékban ezt észre lehetett venni, hogy ilyen van. De a Call of Duty számára, és hogy azoknak, akik Call of Duty-k, ez igen-igen új újdonság lesz, és szerintem a multiplayer-t, mint olyat, nagyon meg fogja változtatni, hogy változik a pálya, és annak megfelelően kell alkalmazkodni. Nos, továbbá mi újdonság, mi lesz még a Call of Duty-ben? Ugye hangrendszeren is változtatnak, hogyan is lehet elképzelni, tehát hangrendszerben olyan lesz, hogy a golyóknak minden más fajta környezetben más hangja lesz, a kreatív igazgató adott ki Twitteren egy ilyen kis közleményt, hogy hogyan is írta le, hogy fog kinézni például a hangrendszer, hogyha például benne leszel egy barlangban, akkor a kilőtt golyó útját a játék maga valós időben ismeri fel, és úgy változtatja meg, ha például falon vagy fémen koppan a golyó, teljesen más hangja lesz. Ugye ezt eddig igazából nagyon nem lehetett hallani Call of Duty-ban, vagy inkább semennyire se lehetett hallani, és minden fegyvernek is körülbelül majdnem ugyanolyan hangja volt, kivéve hogy egy hangtopítót tettünk rá, és most már azért teljesen új hangrendszert építettek be ebből a szempontból, ez is egy újabb izgalmat tud adni a Call of Duty-nak, és új szintre tudja remélhetőleg emelni a játékot magát. Szóval nagyjából ennyi, új grafikus motorról ennyi, tehát régi új, hogy úgy mondjam, hogy az új konzol generációnak megfeleljen, és a hangrendszer is egy teljesen valós időben zajló motor lesz, és egyre intenzívebb játékélményt tudjon nyújtani. Ugye változó pályák folyamatosan, amihez alkalmazkodni kell idővel, jó rombolható környezet, ami nem rossz. És hát ugye sokan vártátok arra, hogy most E3-on fognak multiplayer bemutatni, és ugyanúgy csak nem mutattak be multiplayer, de szintén ugye Twitteren kiadtak egy közleményt, hogy a féle elszólás, nem elszólás, teljesen mindegy. Én úgy voltam elő, hogy valószínűleg megvárják a következő nagy játék showt, de nem. Multiplayer bemutató úgy néz ki, hogy augusztusban lesz, szóval mindenki kíváncsian várja, hogy multiplayer augusztusban hogy fog kinézni, fegyverek, stb. A másik meg, amitről még beszéltek, ugye a játékkészítő co-op mód. Azt mondják, ugye nem újdonság a co-op mód, de azt mondják, hogy teljesen új ötletekkel és új megvalósításokkal fogunk részt venni a co-op módban. Nem tudom, hogy mennyire lesz ez kompetitív a zombihoz képest, ugye ami a Black Ops-ban van, azért ezt elég nehéz legyűrni, de ki tudja, lehet, hogy fognak csinálni valami tényleg újat és új megközelítés, lehet, hogy a kutya bőrébe bújhatunk, és úgy irányítók, hogy trialinak hívnak, hát azért mégis van egy kis
köze ugye az MV2-es Ghosthoz, mert őt Riley-nak hívták a tagot, aki ott Ghostot játszotta. Szóval lehet, hogy az ő bérőbe bújhatunk, lehet, hogy most már megszüntetik azt, hogy egyik pontról a másikra eljut a checkpointra, lehet, hogy valami több feladatot raknak be. Ki tudja, az is lehet, hogy négyen is játszhatnak akár egy coop módot, ami hát nem lenne egy rossz dolog, azért négyen nekifogni egy jó kis coop módnak. Több feladat lehet, egy kicsit meg is komplikálják, azért ez nem lenne rossz. Nagyjából ennyi lenne, ami a közelmúltban történt, hogy úgy mondjam, az elmúlt egy hónapban megtörtént a Call of Duty Ghost irányában. További pletykákról pedig állítólag már kijöttek infók arról is, hogy azért a multiplayerben milyen perkek, illetve kiszkek lesznek találhatóak. Egy kicsit olyan lesz, mint az NBA3 rendszere, de mégis más, mert ugye lesz egy ilyen aféle assault perk system, lesz egy professzionális perk system, és egy ilyen recon perk system, és például az assault, vagy hát nem is tudom, hogy fogják hívni, az körülbelül állítólag úgy fog működni, hogy az a rásereg lesz kitalálva, és például, hogyha szerzed a pontokat folyamatosan a játék közben rással, de hogyha leállsz rásolni, akkor ezek a pontok folyamatosan fognak csökkenni, úgyhogy ezzel is kényszerítve arra téged, hogy jobban kezdjél el rásolni, vagy hogy folytasd a rást, hogy ne állj meg, mert csak akkor úgy növekedhetnek a pontjait, hogy elérd a következő készüléket. A Recon-ról semmi különösebb info nem lett, ez a professzionális perkrendszer, hát erről sem nagyon tudunk semmit, igazából csak erről a Rusher-féle perkrendszerről lesz szó. Egy kicsit a killstreakekről állítólag lesz egy féle Orbital Strike nevezetű killstreak, hogy hát valahonnan az űrből jön valami nagy boom, és akkor az kihatással lesz természetesen a fegyverekre, meg a radarrendszerre. Szóval úgy általánosan, mint egy EMP, de ezzel azt hiszem igazából pontokat is lehet szerezni azon, hogy ölni fog, és nem csak egy ilyen EMP systemzet fog bevinni. A másik, ugye kb. Olyasmi lehet, mint a Nuke, vagy meghalsz egyszer, aztán furán villog a képernyő, nincs radar, stb., de remélhetőleg látványosabban megoldják egy űrből jövő nagy lézer, boom, az nem lenne rossz. Másik kiszik például, hogy afféle MB3-os féle radar helikopter féleség, csak most már nem az lesz, hát nem helikopter lesz, valamilyen repülő szerkezet, hogy ami megjelöli a pályán az ellenfele, sőt, még lőni is lehet vele, hát nem lehet, hogy rakétát, lehet, hogy csak golyókat, de a lényeg az, hogy ez nem lenne rossz dolog. MV3-ba tudtam volna élvezni, hogyha a kis Rico helikopter lőni is tud. Szóval valahogy így kombinálják a dolgokat, kezdik kombinálni. Miről is akartam még beszélni. Persze ezt azért el kell mondjam, ezeket úgy kezeljetek, hogy teljesen pletykák. Ezek az információk egy hát Call of Duty fejlesztőtől származnak, azért hát hogy mennyire lesz ezeknek valóság alapja, vagy nem lesz valóság alapja, ki tudja, de hát ezek nagy vonalakban az ilyen eltitkoltabb pletykák, amikről remélhetőleg majd a multiplayerben lehull a lepel. A másik érdekesség, hogy hát Infinity War, arról van szó, ugye az Infinity Ward fejlesztés, a Call of Duty Ghost és az ő új sorozatuk lesz. Nos, hát ez teljesen annyira nem igaz, valószínűleg egy nagyon-nagyon nagy fele jutott a Raven Software, illetve a Treyarch-ra is, és ők hárman fejlesztik így a szoftvert, és hát nagyobb részüket fejleszti a másik két fejlesztő, és nem az Infinity Ward. Hát gondolom, hogy amióta volt a per, hogy végül is a kemény mag átment az EA-hez, és a Titanfall-lal jelentkeztek, azóta ők is meggondolták, hogy illetve hát próbálnak valahogy összeszedni magukat ebből a perbotrányból, és hát azért tényleg fejlesztőknek a többsége átment az EA-hez, így aztán az Infinity War majdhogy nem megszűnt, de minden esetre az ő kezük ebben benne van. Hogy milyen fajta térképek lesznek, igen, erről akartam még mondani a multiplayerben, hogy milyen fajta térképek lesznek, állítólag egy kicsit olyan MV2-es hangulatú típusú, ó Istenem, de tudnék annak örülni, de tényleg, és kicsit visszahúzni azt a nem azt a túl agyon pörgetett aréna játék stílust, ami most a Black Ops 2-ben zajlik, mert ez egyszerűen őrület tud lenni, legalábbis számomra biztos, hogy nagyon sokatoknak ez tetszik, de én meghűlök tőle, úgyhogy remélhetőleg
tényleg egy kicsit lassúbb játék, és jobban tudod építeni a kiszirkeket. A kiszirkek amúgy állítólag kapcsolatban lesznek egymással, nem az a teljesen megszokott módon, mint ahogy eddig tapasztalhattuk Call of Duty-ból. Nos, nagyjából ennyit lennek az elmúlt időszak Ghost pletykáig. Várhatunk augusztus közepéig, mondom, ilyen 23-25-e között szokott lenni az ilyen bemutató. Várhatunk addig, hogy milyen lesz a multiplayer, és hogy igaznak bizonyultak-e ezek a pletykák. Közben meg ugye mondom, hogy kérdezz felelek fönnáll, a rovat neve Necrovat lesz, amit hát Lord Gaming től kaptam ezt az ötletet, meg lehet nézni a csatornát, elég tetszik és a srác. Szóval őtől kaptam az ötletet, legyen Necrovat, kérdezz felelek, igazából bármiről ugye lehet kérdezni, bármilyen kérdést föltehettek, igyekszem rá válaszolni még a hülye kérdésekre is, és ugye ott van a lista, hogy mely játékokat szeretnétek látni a videó alatt, miközben válaszolok a kérdéseitekre, vagy éppen mely játékpletykákról szeretnétek hallani. Hogyha kíváncsiak vagytok, akkor utána nézhetek a Titanfall-nak is, hogy mi újság van vele az E3 óta, vagy annak, aki már nem hallott róla, annak szívesen mondok, hogy milyen isten nyila az a Titanfall, mert számomra izgalmasnak látszik az a játék. Szóval következő videóig sziasztok, mondom, kérdezz felelek, rendszeresen próbálok jelentkezni majd ezzel a Necrovattal, hihetetlen ez a név, nekem olyan tetszik, nagyon jó ötlet volt Lord Gaming barátom, úgyhogy következő videóig sziasztok!